Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma láthattok előttem egy ilyen gyönyörű szép rock készüléket, és ma ebben a videóban azt fogjuk feszegetni azt a kérdést, hogy ebbe a használt piacba el lehet adni még elektronikai cuccokat, hogy megbízhatunk egyáltalán abba, hogy eladni lehet, mert eddig már a vásárlásokkal folyamatosan át voltunk verve, aztán az utánvételekkel folyamatosan át voltunk verve, de most már az eladás is kockázatos. Nézzük meg ezt a történetet, ha érdekel, tartsatok velem. Ott kezdődik a sztori, hogy gyakori kérdéseken a tulajdonos ennek a kontrollernek, ennek a gamepadnek feltett egy olyan kérdés, hogy ismer-e valaki olyan embert, aki vállalna ilyennek a javítását. A problémák, a joystick nem megfelelően érzékel, illetve a háttérvilágítás nem működik. Valamelyik néző, nagyon szépen köszönöm, engem ajánlott, és felkeresett a Facebookon engem a tulajdonos, és megkérte, hogy akkor elküldheti-e nekem ezt az eszközt. Hát mondtam, hogy persze küldje el, és bevágok, ugye szétszedtem megnézni, hogy mi is lapul ebben a gyönyörű szép eszközben, közben elkezdem szétszedni. Értelemszerűen már megbontottam, mert alkatrészre és stb. Volt szükség, most ti azt fogjátok már látni. Azt tudni kell, hogy amikor ide érkezett hozzám, akkor csavarok nem voltak a készülékben, a külön kis dobozában voltak mellékelve, és hogy elkezdtem bontani, már akkor látszott, hogy itt valami nincs rendben. Vágok be ide képeket, ahogy láthatjátok, a több helyen korróziónyomok, égetésnyomok, csatlakozók nem voltak visszacsatlakoztatva, de ami vissza volt, az is be volt csípve, vagy le volt teljesen gyalázva, szóval egészen irdatlan állapotok uralkodtak benne, és hát ugye megkérdeztem a tulajdonos, hogy akkor egyeztessünk majd most ugye, hogyan is történt ez az egész eset, mert hát ez nem úgy néz ki, mint ami egy tönkrement hibás, hát hiányoznak csavarok, stb. Ugye ő már jelezte előre, mikor már feladta a csomagot, hogy mellékelve lesznek, mert hogy ki lett belőle szerelve a csavar, ugye nem is igazán tudja ilyenkor egy szerelő a fejébe helyre rakni a történetet, de elmagyarázta nekem, hogy ő eladta ezt az eszközt. És egy rövid idő után ugye az, aki megvásárolta, jelentkezett, hogy hát nem működik megfelelően, és hogy ő vissza szeretné ugyebár kérni, és úgy küldte neki vissza, ugye visszakapta a pénzt, és úgy küldte neki vissza a megrendelő, hogy csavarok ki voltak szedve, illetve nem működött a joystick megfelelően. Na hát, hogy nem működött a joystick? Felfele és lefele nem érzékelt, de balra-jobbra igen. Már ez alapvetően egy furcsa dolog, hogy pont mind a két oldalon, és akkor hát ti már ugye bevágott képeken jól láthattátok, de most megmutatom nektek, ugye ezt már kibontottam, és megvizsgáljuk, hogy mi lehet az oka ennek a történetnek. Ha közelebbről megnézitek, nekem már alapból az nagyon-nagyon gyanús volt, hogy itt nem passzol megfelelően bele a csavarba, nem passzol megfelelően az analógnak úgymond a rögzítője, és hát értelemszerűen én is utána néztem egy kicsit, én is megnéztem videókat, de az érdekes, hogy ugyanilyen színbe, ugyanilyen felépítésbe fellelhető ez a típus, ugye nem egy bonyolult konstrukció, többen szedték már szét, ugye töltöttek fel a YouTube videót, viszont nekem még mindig nagyon gyanús volt az, hogy egyik irányba mind a kettő érzékel, viszont a másik irányba nem érzékel. Az, hogy a háttérvilágítás, hogy szét voltak szaggatva szalagátvezetők, ugye én ezeket kicserélgettem, amit lehetett, azt megjavítottam, például ez annyira le volt amortizálva, hogy egy picit vissza kellett belőle vágni, szóval voltak ilyen problémák, viszont ez az analóg téma, ez nem hagyott nyugodni, és van egy kereskedő Kínába, akivel elég sokat szoktam egyeztetni, és hát elmondtam neki is ezt a problémát, hogy én azt gondolom, hogy ebben nem a gyári analóg került, és ő is osztott szorozott, és egyeztetett egy-egy gyártóval, és végül azt ajánlotta, hogy építsen be a K-Silvernek a Hall analógiát ebbe a termékbe, és azt mondja, hogy ők arra jutottak, hogy szerintük ez lenne minden szempontból tökéletes ehhez az eszközhöz. Ugye itt most egy upgrade-ről is beszélgethetünk, mert egy sima analóg helyett kap ugye a tulajdonos egy Hall analógot, de alapjában véve a matek az azt mutatja, hogy ez biztos, hogy nem gyári, mert egy gyárba ilyen analógot nem építettek be, és a tulajdonos azt mondja, hogy eladás előtt ez nem volt szétszedve ez az eszköz. Tehát
az én megítélésem szerint itt az történhetett, ez egy vízió, de írjátok ti le a tapasztalataitokat, vagy a ti saját véleményeteket, hogy szerintetek mi történt. Én szerintem az történt, hogy a kedves vásárlónak tönkrement a saját kontrollerébe ez az analóg. Rendelt Kínából 2 darabot, totál nem ehhez a fajta kontroller, vagy ehhez a géphez rendelte, beépített és rájött, hogy nem jó. És gondolt egyet, hogy hát miért szenvedjen ő Kínából rendelésbe, vesz egyet, gondolom Vintedről, vagy most ezt nem is beszéltem meg a tulajdonosa, olyan platformról, ahol vissza lehet küldeni egy használt terméket megvásárlás után szinte azonnal, vásárol egyet, fogja, kiveszi belőle az ő hibását, vagyis nem az ő hibását rakta bele, hanem igazából a Kínából rendelt nem megfelelőt, berakja ebbe, és úgy elküldi, mint hogyha hibásan kapta volna meg. Na hát itt valószínűleg ez történt, és egész sok ilyen és ehhez hasonló sztorit hallottam mostanában, hogy kicserélgetik a kedves vásárlók az ő saját hibás cuccaikat a megvásárolt eszközből, akár ramot, egy csomó mindent, ilyen sztorit egyébként már hallottam. Ugye régen volt hasonló téma, közben elkezdek szerelni, közben mesélem így a dolgaimat. Ugye régen voltak hasonló sztorik, hogy béreltek ki váltóhiba esetén használt autót, és akkor abból cserélgették ki, de megmondom őszintén, hogy ezekkel a Vintednek és az ilyen azonnal a vevőt védjük platformoknak az elterjedésével, én szerintem itt az eladók egész komoly hátrányba kerültek a csalókkal szemben. Mondom, nagyon sok ilyen sztorit hallottam, és tényleg szeretném, hogyha ti is elmondanátok a ti véleményeteket, meg a ti sztoriaitokat. Most összehasonlítjuk azt, amit a kedves kínai forgalmazó ajánlott. Hát egy picit látszik, hogy hát nem tudom, lehet, hogy nektek nem fog. Egy picit látszik, hogy a lyuk méret nem teljesen ugyanott van. Ugye ezt tudni kell még továbbra is, hogy ez amit ő ajánlott, ez egy hol analóg, ez egy mágneses elven működő analóg. És nézzük meg, hogyha behelyezzük, akkor mit látunk. Ugye ez hasonlóan van megoldva, mint a PlayStation-nek is a kézi konzoljánál, szóval igazából csak ki kell cserélni egy szalagátvezetővel együtt magát az anyagot, és hogyha belenéztek, tökéletesen át lehet látni a csavarjukokon. Szóval úgy néz ki, hogy a kedves ismerettség segítségre volt itt most. Csak kamera alatt dolgozok. Picit lehet, hogy ki kell takarnom nektek, hogy én is lássam. Egy csavar. 2 csavar. Jó. 2 csavar. Aha. Szerintem ennek a 2 csavarnak gyárilag fordítva kell bent lennie. Ez kerül ki a szélre. Ugye ez is volt kint a szélén, mikor megérkezett, de én abban sem vagyok biztos, hogy az gyári csavar, mert egész nehezen akar bemenni, de mindjárt letesztelgetjük. Ugye ilyenkor érdemes nagyon megfontoltnak lenni, mikor előttünk szereltek valamit, mert semmi garancia nincs arra, hogy megfelelő helyre raktak vissza megfelelő dolgokat. Szóval erre az ég egyet a világon semmi garancia nincs, de ez így van. Így van. Szóval belülre van ide a nagyobbik csor, kívülre a kisebb. Hogy ez most utólag lett befeszítve, ő, aki szerelte, ő feszítette be, ez már nem derül ki. De lényegtelen, rárakjuk a kupakot. Ugye olyan probléma szokott lenni ilyen utólag gyártott analógkupakoknál például, hogy túl magas a szára a gyárihoz képest, mert ugye a hol analóg az egy picivel magasabb konstrukció, mint a gyári megoldás, de itt én úgy nézem, hogy hát talán egy picit itt is, hogy itt bele szokott néha érni a házba. Ugye erre az egy megoldás van, hogy vagy a kupakból, attól függ, hogy hol sullódik, vagy a kupakból kell csiszolni egy nagyon picit, vagy pedig az analógnak a fejéből. Jó, ez most így ebben a formában meg is történt, kicseréltük. Én megmondjam őszintén, hogy nagyon magabiztos vagyok, és én most egyből be fogom építeni mind a kettőt. Ugyebár itt van az ominózus LED háttérvilágítás is, ami nem működött. Ugye annak itt kellett volna bevezetniük a
szalagátvezetőt, hát ez nem jött össze. Ugye ezt nem mondom, hogy könnyű bevezetni, mert tényleg egy vékony lyukon kell bevezetni, tehát azért nem lehetetlen. És megmondom őszintén, hogy én mondjuk ilyenre vetemednék, akkor legalább annak a látszatára rámennék, hogy nagyjából összerakjam úgy, hogy amilyen volt, de hát itt nem történt ez meg. Jó. Ennyi, óvatosan. Ugye kiemelem, hogy az analóg ne nyomja meg magát ne nyomja ki magát ezt az egészet a helyéről. Most 2 darab csavarra meg fogom fogatni. Annyi információ, hogy hiába voltak mellé csomagolva csavarok, például itt is ez a panel rész, ez is például csak 2 csavarral volt eredetileg becsavarva. Én pótoltam már ki csavarkészletemből ide passzoló csavarokkal, szóval abszolút egy nagyon összecseszett történetről van itt szó. És mondom, szerintem a legdurvább az egészbe az maga ez, hogy még arra se vette senki a fáradtságot, hogy erre fogja és ezt összerakja, hanem így fogta, elküldte a tulajdonoki, visszakapta a pénzét, és ennyi. Jó, de hát persze én ugye csak az egyik oldal álláspontját hallottam, ezt ti magatok is el tudjátok dönteni, vagy ha van hasonló tapasztalatotok, akkor ti is meg tudjátok írni. Jó, ezt csatlakoztatjuk. De ettől függetlenül, hogyha ilyesmi nyomozós problémátok van, akkor is keresetek nyugodtan, aztán megpróbálunk keresni rá megoldást, de ezek mikor megvannak, már nem gyári alkatrészek vannak bent, hibakeresés az nem egy egyszerű mutatvány, szóval most azért nekem is voltám utána járás ebbe, hogy egyeztetni, vajon milyen lehetett benne, hogyan, biztos, hogy jót rendelke meg, mert ugye ilyenkor a szervizesnek a felelőssége effektív, hogy jó alkatrészt rendel meg. Azért azzal se szabad játszani, hogy több mint 2 hét mire megérkezik, bár mostanában az ottani helyzet miatt nem, vagyis hát a hajós helyzet miatt ugye repülővel még mindig minden rendben van, de hajós helyzet miatt ugye valami nagyobb alkatrészre van szükséged, akkor még nem is garantálható az, hogy valaha meg fog érkezni. Szóval hát igen, azt kell kimondani, hogy itt a szervizesnek elég komoly felelőssége van ezekben az alkatrészes történetekben, ami teljesen természetes, csak jól át kell gondolni. Jó. És hogyha megnézitek, ezt a csatit ezt nem kell kivenni. És ha megnézitek, itt is ugyanez a helyzet. Na, itt látjátok, itt már a gyári csavarok vannak, szóval amaz biztos, hogy nem gyári csavar volt, hanem bele lett erőltetve egy nem odavaló csavar, de mivel már beleerőltetve menetet vágott, ezért már nincs értelme másikat oda belerakni, kisebbet, ami odavaló, az úgy tökéletesen működni fog, ez van ilyen sajnos, de ha megnézitek, itt is szét van repesztve, mert nem fér bele, nem ide való, ez nem ebbe a konzolba, lehet, hogy egy előző típusának a megfelelőjét rendelték bele, nem tudom. De én akkor sem azt gondolom, hogy ez a megoldás. Akkor legalább csinálta volna azt, hogy a gyári ide hibásat rakta volna ide vissza, vagy ide bele. Ezt egyszerűen nem értem. Tényleg megmondom őszintén, ettől a sztoritól nem kaptam szikrát. Azért is gondoltam, hogy elmesélem nektek. Neked hát egy kis témaindító. Egyébként, hogyha tetszenek ezek a tartalmak, akkor nagyon szépen megköszönöm, hogyha lájkoljátok, vagy Isten megosztjátok őket. Ha feliratkoztok, azt meg végképp nagyon szépen megköszönöm. És hogyha támogatnátok a munkásságomat, elérhető a csatornatagság, illetve a szuper köszönet funkció, hogyha meghívnátok akár egy kávéra. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, de egy lájkkal is már rengeteget segítetek, és írjátok meg a véleményeteket a szereléseimről, hogyha úgy látjátok, hogy valamit ti máshogy csinálnátok, akkor beszélgessünk róla a komment szekcióban. Így minden kommentet elolvasok és válaszolok rájuk. Jó. Ha megnézitek, akkor ugyebár itt már több csatlakozó van. Óvatosan ezeket is visszacsatlakoztatjuk. Sajnálom, hogy már a szétszedés pillanatában meghökkenésemet nem vettem fel videóra. Megmondom őszintén, hogy meglepődtem, amiket találtam én ebbe a szegény eszközbe.
de hát nem is csoda. Rakok be egy csavart, miatt még kilököm a helyéről. De innentől, hogy már megvan az alkatrész, meg úgymond már a csavarok pótol vannak, meg úgymond minden rendben, ez egy ilyen negyedórás mutatványám a csere. Szóval, hogyha ezt nem lett volna ennyire szétmókolva, ez nem tartott volna ennyi ideig, szóval itt most több hét várakozásról beszélünk, mert alkatrészbeszerzés volt, meg én is ugye tudtam egyeztetni, mert azért van ám egy egész komoly időeltolódás, szóval meg én is eléggé érdekes időbeosztásban dolgozok, szóval kihasználom azt, hogy bármikor tudok dolgozni, most is éjfél van egyébként, és most csinálom ezt. Szombat éjfél van, ugye pénteken délután hoztam meg a futára az alkatrészt, és hát most értem magam annyira utól, meg egy ilyen nappal nekem is voltak más elfoglaltságaim. És lényeg a lényeg, hogy nehéz volt leegyeztetni is ezt a témát, mert tényleg nagyon utána kellett járniuk a kínaiaknak is, hogy most itt mi a megoldás. De szerencsére van ilyen ismerettség, de igazából nagyon segítőkészek, hogyha nem is ismered őket, bármikor rájuk írsz bármelyik kereskedőre, és segítőkészen fog hozzád állni, ezt garantálom. Jó, összepattintjuk. És azt tudni kell, hogy mivel el lett távolítva az akkumulátor, ezért kell neki adni egy töltés fröccsöt, ami meg nem jelenik majd a piros, igen, és innentől lehet bekapcsolni. Ha nem adsz neki töltést, akkor pumpálhatod a bekapcsoló gombot egész sok idő, mire úgy gondolja, hogy ő majd bekapcsol. Ez egyébként laptopoknál is előfordul, egyes típusoknál, ilyen beépített típusoknál, hogy telefonoknál, főleg Apple telefonoknál is előfordul. Na így érzőtre egyébként egész jó. El fog ám indulni, csak ugyebár idő. De egész jó már most. Látjátok, ugye háttérvilágítások, ezekről beszéltem, hogy ezek nem működtek. Tipikus ROG stílus, teljesen standard a ROG-nál ez az RGB megvilágítás, ami szerintem egyébként ad hozzá ehhez a masinához, viszont nekem eléggé nagyon szemközelben van, vagy így nagyon szembe van, de fene tudja, ízlések és pofonok. Ugye megnézzük, hogy mit produkál. Pillanatra lestoppolom a felvételt, mert meg kell néznem, hogy mi is a belépési jelszó, amit leírtak nekem. Meg is vagyunk, de hát igazából ugye ez alapvetően egy Windowsos felület. Minden úgy néz ki, mint egy Windowsba, érintőpedes megoldás, és akkor mellette van ugye a joystickra lehetőség. Megmondom őszintén, én sem vagyok egy mindennapi ilyen eszközt használó, de van egy dedikált gomb, ami arra való, hogy előhozza ezt a ROG centert, talán. Aha, ő lesz az. Ugye itt már alapból lehet állítani egy csomó beállítást, ugye, hogy mi meg hogy működjön, milyen profil hogy legyen, akkor ezek szerint ezzel lehet előhozni. Ahogy mondtam, nekem egy effektív nincs ilyen eszközöm, annyit nyomkodom ezeket az eszközöket, amennyit szerelni szoktatok látni, vagy hogyha nem videózok, akkor amennyit én szerelek. Ugye megvárjuk, hogy betöltsön ez a... Ti biztos jobban tudjátok, hogy mi a neve ennek a menünek. Jó, és akkor itt most nem tudom, hogy hol fog érzékelni, vagy hol nem. Aha, itt már van valami. Mindjárt kitaláljuk, meg fogjuk találni. Na hát akkor nézzük meg ugye magát a kalibrálást. Első körben ugye a kalibrálás menüben igazából ki kell húzni oldalra, vissza, és megnyomni az alt, utána kihúzzuk, elengedjük, kihúzzuk, elengedjük, és akkor már csak a körkörösség lassan körbe. Hát ez körülbelül ugyanaz lehet, mint a PlayStation-nél vagy az Xbox-nál, és akkor done. És ha megnézitek, gyönyörűen járja ezt a kis körét. Ja, megnézzük a másikat.
És igazából szerintem ez is ennyi. Lehet, hogy ezen lefuttatunk még egyet, mert itt az alsó sorok ez nem sikerült. Semmi gond. Most lett hibátlan. Szerintem az volt, hogy a rossz joystickkal voltak elmentve neki dolgai, és ja. Jó, mindegy. Ez ilyen lesz, ez így sikerült. Szerintem tökéletes, hibátlan. Az összes többi gombot most nem fogom állítgatni. Ennyi. Nem tudom, hogy tetszett nektek ez a videó. Én a hátsó csavarokat még becsavarozom. Mutatom nektek, hogy van egy nagyon komoly kis tatyú hozzá. Kicsit kiebbemelem a kamerát. Van egy komoly kis ilyen rogos tatyú, és akkor itt vannak bent a csavarok, meg ugye amit kiszereltem szolgáltatót, ezt majd küldöm vissza, ugye a csavarokat azokat úgy kaptam meg, hogy ide voltak ebbe a kis szütyőbe bedobálva, ide. Várjál, valamelyik hogy is van ez a szütyő? Valahol van itt egy kis szütyő. És az lényeg, hogy olyan nehezen tudtam kiszedni őket, hogy ja ide ez ebbe volt beledobva. És mágnessel kellett kihalásznom, mert bement oda a belső sarkába, és az Isten nem tudtam kirázni, és mágnessel kellett végül kihalásznom, szóval katasztrófa. Na mindegy, ez a történet. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor lájkoljátok, és ha bármi kérdésetek van, tegyétek fel nyugodtan a komment szekcióban. A következő videóban találkozunk. Sziasztok!